Sziasztok! Hellóka! Rékuval hoztunk nektek egy nagyon rövid, de annál hatékonyabb bemelegítést, amiben a fő szempont a mobilitás lesz. Nem kell hozzá eszköz, edzés előtt ezt berakod, és hogyha nagyon profi akarsz lenni, akkor előtte még egy 5-10 percet a nagyobb izomcsoportokon végigmész hengerrel, áthengereded magad. Erről is csinálunk, meg már van videónk a honlapon, de nyugodtan kérdezzetek, és figyeljetek oda, amire beszélünk, amiről magyarázunk. Szőnyeg végéből fogunk elindulni, 5 vágkörzés hátra, úgyhogy lapocka meg, tart egy picit, beszív a levegő, kifújra, lezárod a lapockádat, beszív a levegő, lapockazárás, még 2, és még 1. Jó, fűzöd az ujjakat törzs mögött, picit hajlítod a térdedet, kihúzod magad, kinyújtod a karodat, kinyújtod a térdedet, fölnézel, utána picit hajlítod a térdedet kifújásra, beszívásra, farizmot nagyon feszíteld, próbáld hátrahúzni a karokat, mintha valaki tépné hátra, gömbölyít a hát, beszívás, és kifújás, még 2, pici rogyasztás, átmozgatni a térd bokaízületet, és az utolsó következik, megtart, farizom, és még egy picit próbálj hátra hajlítani gerincből, és lassan ki. Jó, picit mozgasd át, léci magadat. Réku, látszol majom? Csináljam veled szembe, hogy ne takarjalak? Jó, szőnyeg végénben megint megállunk, behúzzuk a hasat, csigolyára fejről indítva, gördülünk előre, nyújtott láb, és kisétálunk szépen egy fekvőtámasz helyzetbe. Pillanatra megtartjuk, beszív a levegő, kifújásra felszólod a medencédet a lehető legmagasabbra, és az utolsó pillanatig megpróbálod nyújtva tartani a lábadat, és jövünk tovább csigolyára. Jöhet a kar magas tartásba, összefűzöd az ujjakat, megfeszít a farizom, és pici hátrahajlítás. Amíg jól esik, farizmot nagyon feszíts, tart. Lassan vissza, kar le, és ebben még csak 2. Behúzzuk az állat, nyaki szakasz, felső áti szakasz, alsó áti szakasz, és megérzed, hogy megnyúlik a hamstring, teljes nyújtás, végig lábban. Kisétálsz, ráfeszítesz a hasizmodra, fejtetővel megnyújtózod, lapockákat lezárod, és fenekedet tolod a lehető legmagasabbra, nyújtva a láb végig, egy picit rá húzol a hamstringre, és jöhetsz föl csigolyára. Karodat hozod oldalsó középtartáson át magas tartásba, összefűzöd az ujjakat, farizomra ráfeszítesz, és amíg jól esik, védve a derekat, hátralítasz. Jöhet a kar le, megint tokásítasz egyet, álladat behúzod, csigolyára gömbölyítesz. Egy jó tokásítás. Az sose rossz. Megtart egy pillanatra, has megfeszít, told fel a medencéd, utolsó ismétlésünk ez a jó kis lefele néző kutya, meg a hamstring nyújtás, és csigolya. Kimozgatás, gömbölyítve tudatosan jössz föl, karok jöhetnek oldalsó középtartáson át magas tartásba, fordulunk felétek, bal lábat hátra rakjuk, bal kézzel megnyújtózunk, jobb tenyérre ráfogunk bal csuklóra, és nyújtózunk egyet, és visszahajlít. 5-ször. Kifúj a levegő, átnyújtod az oldaladat, és vissza. Nagyon jó. 3. jön, átnyújtóztatod, óvatosan tolhatod ki a csípődet oldalra, nyújtózol, húzod a tenyeredet, csuklódat megragadod, és picit megtartjuk, 5 másodpercig, 4, 3, 2, és lassan vissza, oldalcsere, megy a bal láb hátra, illetve jobb láb hátra, jobb kézzel fölnyújtózunk, bal tenyér jobb csuklón, kifújásra elhajlítjuk a gerincet, a lehető legmélyebbre, beszívásra vissza. Így is 5 ismétlés erre az oldalra is, 2, nagyon jó. Ez a Réka kedvence, gyakran látom személyedzés alatt nyomja, ez egy nagyon jó nyújtás, ugye? Igen. Szereted, ugye? Én is, meg a vendégeim is. Még azt gondolná az ember, hogy ez csak egy ilyen kis bolondozás, de olyan jól megnyújtja az oldalsó láncot. Megtartjuk. 4, 3, 2, és lassan kijövünk belőle. Megint a szőnyeg végéből indulunk, ugyanez lesz a kezdés, mint előbb, behúz az áll, csigolyára legördülünk, kisétálunk a lehető legtávolabb, és jobb lábbal a jobb tenyér mellé kilépünk. Jobb tenyeret kivisszük oldalra, és kifújásra teljes jobb lábnyújtás, visszafeszítem a lábfejemet, és beleengedem. Ebből 8 ismétlés. Kifúj a levegő, óvatosan döntesz rá, gerinccel, illetve hajlítod a gerincedet, teljes térnyújtással, leenged. Nagyon jó, még 4. Ide jól esik.
3, lapocka egy picit, bezárt tekintet kifele, 2, és tartsd meg egy kicsit, jó? Léci, 5, 4, 3, 2, és lassan, gyere, óvatosan oldalcsere, visszalépsz lábbal, deszkapózba, onnan cserélsz egyet, tenyeredet kihozod oldalra, jobb egy picit stabilabb, hogyha kint támaszkodsz. Teljes baltérnyújtás, kifúj a levegő, lábfej elemel, lábfej vissza, elemel, itt is 8 ismétléssel megyünk neki ennek a csodának, azaz kifúj. 4, 5, 6, 7, és itt a megtartós, 5, 4, 3, 2, ragd le a talpadat, lép vissza a deszkapózba, és újra a másik oldal. Jobb lábbal jövünk előre, a kedvencünk jön, világ legjobb nyújtása. Kicsit oldalra fordulok, jobb alkaromat lerakom, minél mélyebbre tolom, és a nyújtózok fölfelé, itt is 8 ismétlés lesz. Kifújásra megyek le, talaj felé, beszívra. Nyitom a mellkast, nyújtózok, bal láb teljesen nyújtva van a levegőbe. Azaz, még 4 ismétlés, gyere. Nyújtóz. Élvezd, hogy a faszcia, a kötőszövet jól megnyúlik. Élet megy bele, jól fog teljesíteni az edzésen. Még 2. És az utolsót tartsd meg, létszi. Megtart. 3, 2, és figyelj, úgy megyünk tovább, a hátul lévő nyújtott térdedet lerakod, hajlítod a balt, és a bal lábfejet közléted a sarkadhoz, és jobb kézzel elkapod. És kifújásra hátra nézek, megnézem a talpamat, beszívásra kicsit hátratom a csípőmet, lenézek a talajra. Ebből 5 ismétlés. Második, megnézem a talpam, forgatom a jobb vállamat hátra, utána előre a tekintet, talajra picit lazítom a csípőm. Nagyon jó, még 3. Óvatosan átnyújtjuk a bal oldalon a 4 fejűt, horpaszt is vele együtt. És az utolsót megtartjuk, csak 5 másodperc. 4, 3, 2, és lassan kiengedjük. Vissza a tenyér a talajra, oldalcsere. Bal láb előre. Jön megint a világ legjobb nyújtása, 8-szor kifújás a ballal kar, minél mélyebbre, beszívra csavarsz. Nem akarlak árnyékolni, azért mozgolódom itt, de mindig a napocska már olyan alacsonyan süt. 3, kifúj. 4, 5, nagyon jó. 6, 7, és megtart a 8. Tartod. 3, 2, és itt is úgy megyünk tovább, jobb térd a talajra, behajlítjuk, és a jobb lábfejet megkeressük, és kifújásra hátra nézünk, jobb sarkunkat megpillantjuk, majd picit lazítunk, csípő hátratól, tekintet mellkas lefele. Itt 5 ismétlés. Nagyon jó. Kifúj, pihen. Illetve beszív. Kifújásnál próbáljuk fokozni az élményt. 3, 4, és figyeld meg, hogy egyre jobban bele tudsz mélyülni, és kicsi megtartás is. 3, 2, és nagyon lassan gyere ki. 4 kézláb helyzetbe gyere, tenyér támasz, visszafeszít, és 5-ször hátra visszük a súlypontot, átnyújtjuk a teljes alkart, és a bicepset, kifújra hátul, beszívra elől, csuklóval és a bokával fogjuk zárni a mai mobility sessiont, még 2, és akkor mehet a durva edzés ezután, akár egy farizomaktiválással folytathatod, érkeznek ezek a videók is. Figyelj, itt is 5 másodperc megtartás, 5, 4, 3, 2, és óvatosan akár ülj hátra a sarkadra, és finoman mozgasd át a csuklód, és akkor még ígértem egy bokát, jó nagy lépést tegyél előre, létszi jobb lábfejjel, bal tenyérrel fogd rá a sarkadra, és ha kell, akkor még egy picit araszolj közelebb. Az a lényeg, hogy minél jobban told előre a térdedet,
a lábújvonal elé próbálj érkezni, és utána lassan vissza, picit lazítsd el. Ebből is 8 bemozgatás. Kifújra tolod előre, megpróbálod bekapcsolni elől itt a tibiánál az izmot, magyarul előső szárkapocsizom. Tibialis anteriort ráfeszítesz, érezhetsz itt elől torlódást a bokába, és nyilván az Achilles vádli megnyújtását. Még egyet. Légy is, itt meglepetés, 5 másodperc megtartás. 5. Csípőd picit kifordulhat, az lesz a lényeg, hogy mit érzel a jobb bokában. 3, 2, és lassan gyere ki. Ha jól esik, picit mozgasd át a lábfejedet néhány körzéssel. És jöhet a másik oldal, lépj előre egy nagyot, jobb sarkaddal végig a talajon, illetve ez a bal sarkaddal végig a talajon vagy, jobb tenyérre ráfogsz, és megint bemozgat. Kifúj, és megfigyeled, hogy melyik oldal volt a könnyedebb. És akár, amelyik feszesebb, azzal lehet 2-3 ismétléssel többet végezni. Kicsit kezdjünk el az edzésekbe tudatosságot vinni. 2-szer legalább. Beleenged. Itt meg néha egy vendég kap kettlebell tőlünk ide a térdre, és akkor picit lenyomja. Tehát nyugodtan próbálj bal kézzel, tartsd meg, lenyomni, és előrefele tolni a térdet. 4, 3, 2, és lassan gyere ki. Tenyértámasz vissza, és itt is pár jól eső kimozgatás bokában, és mehetnek a edzések. Egészségetekre, folyt köv, jövünk még ilyen kis rövid videókkal, farizomaktiválás, majd onnan akár közösen érkezik. Jó edzést kívánunk, folyt köv, sziasztok! Sziasztok!